Búcsúzunk tőletek, kedves barátaim! Most hozzátok fordulok előttem álló végzések, és tiszteletben olvasom fel ezt a pár sok gondolatot, amit hozzátok írtam. Minden elmúlik egyszer. A nyár végétől mindenkinek új emberekkel, szokásokkal, barátokkal és minden mással. Minden meg fog változni. Semmi sem lesz olyan, mint ebben a 4 évben. Felnövünk és meghalunk. De az odavezető út még hosszú és nehéz. Valakivel nem találkozunk, valakivel nincs más. Találkozunk egy később fel, ahol alig ismerjük meg majd egymást. Lassan már családunk van, és rádöbbenünk, hogy felnőttünk. Akkor elmondhatjuk, hogy nem éltünk hiába, mert nekünk találkozni kellett elsőben azért, hogy ez mind így alakuljon majd. Köszönök mindent. Köszönöm az emlékeket, az élményeket, a sok baráti pillanatot, ami felejthetetlen, és örökemlék egy fiatal szívében. De legfőképpen azt köszönöm, hogy ismerhettek benneteket, és ezt mind veletek élhettem át. Soha nem szerettem búcsúzni, soha nem szerettem megválni valamitől, ami nagyon fontos számomra. De most mégis el kell engednünk ezt a helyet, és lezárni a diákéveink meghatározó napjait. Még mindig tisztán emlékszem, amikor először beléptem a kollégium falai közé, és ti bolyongtatok, ismerkedve a falakkal, a szobákkal, a területtel, és egymást figyeltétek, hogy vajon kik lesznek a szabadásaitok. Mindenki izgatott volt, és várta azt az időt, hogy a szülők elmenjenek, és ti végre, ha nem is sokáig, de egy kis időre a saját magatok urai legyetek. Teltek a napok, a hónapok, az évek, és egyre jobban éreztük, hogy lassan, de biztosan már nem vagyunk ugyanazok, akik voltunk, vagy vagyunk. Életünk egy kis része most lezárul, és elkezdődik egy új, reményekkel és kalandokkal teli másik élet. Soha ne felejtjétek el ezt a 4 évet, soha ne felejtsétek el egymást, és soha ne felejtsétek el azokat a pillanatokat, amikor igazán boldogan nevettetek, és miközben megtanultatok szeretni és emlékezni. Nem törődve az iskolával, a gondokkal és a kötelezettségekkel. Emlékezzetek tanáraitokra is, és vegyétek figyelembe, mennyi mindent megtettek értetek, még akkor is, hogy ezt nem vettétek figyelembe. Tudom, egy tanárnak szigorúnak kell lennie, és példát kell statuálnia, de ők ezt azért tették, mert jót akartak nekünk, és mert tudják, hogy egyszer majd mi is ilyenek leszünk. Csoportvezetőtökre, aki mindig ott volt veletek, és mindig kiállt értetek a baj területén. Én ezt teszem, mert én igazán sokat köszönhetek, és tudom, hogy nem csak én, hanem az egész csoportom hegyes Salmi Csaba tanár úrnak. Azt hiszem, hogy mi nem is kaphattunk volna nála jobb csoportvezetőt. De talán ti is ezt gondoljátok a tiétekről. Itt az ideje, hogy lassan befejezem és elköszönjek. Talán még annyit el tudok mondani, köszönök mindennek, és köszönöm az itt eltöltött 4 igazán szép évet. Végezetül egy Kölcsey Ferenc idézettel búcsúlnak és zárnám a beszédet. Nincs ekkora az emberiségnek, mint az első ifjúság évei. Mert akkor még nem a világban kerestük a barátokat, hanem a barátaimmal lehetik fel az egész világot. Viszontlátásra, kedves barátaim! Öltöztetnéd megint a szíved ünneplőbe, betűrsz fehér inget, ahogy nyakad nyakkendőbe. A szívedben nyár lesz, vagy legyen inkább tavasz, megtelik virággal, olyankor minden terasz. Zászlók is robognak, könnyes szemmel nézel körbe, hogy itt kell hagynod mindent, hogy megint csak jövőre. És sötét lesz megint 360 napra. A csajodat nézed, ahogy a gyereked ringatja, mert felébredt éjjel, rossz neki a sötétbe. Miért nem jött tavaszra, miért jött inkább térre? És aztán kisírja ő is azt a 300 napot. Nem lát égi testet, legfeljebb csak ha csillagot. A
aztán egyszer megint tavasz lesz és reggel, és együtt örültök a csajoddal meg a gyerekkel, hogy ugye jó az élet, mégis jól lett kitalálva. Zászlónk villanypóznán, a teraszok virágban, és ünnep van a szívben, ink tűrve gatyába, mert minden embernek egy ember a barátja. Átlátszik a szívünk, mert atlétánk nincsen, a szél a szoknyákat fölfújja a gerincen. Viszonylag nagy bajom van a szerelemmel, hogy rövidebb a fonál, mint amíg tart az ember.